Hello, én 10-es vagyok, és szeretném bemutatni nektek ezt az ingyen játékot, ami egy gabonapehelyhez volt. Itt láthatjátok, hogy 5 gép közül lehet választani. Teljesen mindegy, melyiket választjuk, mert mindegyik ugyanolyan tulajdonságokkal bír. Akkor kezdjünk is bele a játékba. Láthatjátok, hogy egy repülőgépet kell irányítanunk végig egy pályán, checkpointokat érintve, mondjuk ha nem érintjük őket, az se túlságosan nagy baj. Itt láthatjátok, hogy két nézetet választatunk, egy pilóta, főkéset, és egy harmadik nézetbelit. De a feladatunk ugye az, amit mondtam már, egy checkpointokat nem muszáj érinteni, a pályán végig kell mennünk, és ilyen arany pénzeket kell összeszednünk, amik 100-at érnek, és kék pénzeket, amíg viszont már 200-at érnek, egy megadott időn belül 3 kört kell megtennünk. Én itt nem igazán ment ez a játék nekem, mert nem is vagyok nagyon oda ez a játékokért, de el kell mondanom, az irányításhoz marha nehéz. A logikája egyszerű, nagyon, az egyszer egy, ahogy mondani szokták, de viszont a kivitelezés az már igen nehéz. Ugye a nyilakkal lehet fölle menni jobbra-balra, az 5-össel lehet gyorsítani, hogy most láthatjátok, a 6-ossal pedig lassítani lehet. Hát igen, az előbb láttatok, az a rohadék visszafele mutató nyíl, ez annyira utálom, hogy visszaküld a pályára, ha egy tartós ideig elhagyjuk. Igen, itt éppen megyek. Hát megint láthatjátok, hogy maximum sebességen milyen nehéz a gépet megtartani. Hát igen. És már csak egy kört kell kibírnunk ezzel a rettenettel, szerencsére. Hát de ebbe a játékba olyan szar, hogy ez az egy pálya van, semmi küldetés, semmi, ez az egy pálya, ezen mehetsz a jó napot, ez a játék, örülj neki. Úgyhogy ez valami rettenetes ez a játék. És a véget ér. Akkor a kő esett le a szívemről, láthatjuk a főmenünek nem nevezhető dolgot, itt a fotogaléria, ezeket lehet készíteni a játék közben. Hát, jó, ennyi lenne, akkor a játék most következik az értékelés. Igen, a hangézen az 58% lett. Még szerintem ezt elírtam, nem baj, azért maradjon csak. Jó, mondjuk azért elég jó az a repülőgép motorhangja, meg a főmenüben lévő zene. A zene. A grafika az 41%, hát szerintem pocsék. A játékkémény az 10%. Az egyszerűen mondjuk ki, szar. Szar ez a játék. Semmit nem ér. Ez egyszerűen nulla. Akkor nem a játékkémény nincs ez. Na, mindegy, hagyjuk. A szavatosság 8%. Ha letetted, soha többet nem veszed föl. A végítélet az 2,9% a 10-es skálán, 10-es mondom, 10-es skála. És itt a következő csodálatos játék, amit most ebben a részben bemutatok nektek, ez is ugyanúgy egy ingyen gabonapályához volt, ugyanolyan szor a főmenü, de majd láthatjátok, hogy ez valamivel jobb. Hát itt igen a fotogalériák, meg nincs semmi képem, hát akkor kezdjük. Mi ez? Ugyanúgy 5 gép, ugyanazok a színek, csak össze helikopter. Nem repülőgép, hanem helikopter. Hát, jó van. Akkor azt hiszem essünk is neki a játéknak, én ezt a gépet választom. Igen, ugyanaz szinte, és akkor induljunk is. Itt már más a feladat, ugyanúgy időre megy, de viszont itt dobozokat kell a megfelelő helyre rakni. Ugyanígy a nyilakkal lehet irányítani, de viszont itt már megbonyolították a dolgunkat, az 5-össel lehet emelkedni, a 6-ossal pedig süllyedni. Na hát akkor kezdjünk is bele. Az 1-essel ugye föl lehet venni azt a hülye dobozt, és az az én legnagyobb problémám ezzel a játékkal, semmi térkép nincs. De legalább a játék elején mutatnák, hogy körülbelül hol vannak azok a rohadt dobozok, de nem. Készítők eddig nem jutottak el, hogy ezt megcsinálják. De jó van, annyira nem is túl nagy baj. Hát mondjuk én a harmadik pálya után már elvéreztem. Hát egyrészt azért, mert szar,
meg én, csak magamat tudom ismételni, szar ez a játék. Meg egyszerűen annyira nehéz, hogy ketten próbáltuk egyszerre, de egyszerűen nem sikerült. Miután, hogy láthatjátok, hogy megfelelő helyre raktuk a dobozt, kinyílik és világít. Wow, de jó! Annyira csodálatos az a játék, hogy ez... Hú, nem tudom, ezt ki tudja élvezni, de... Az légy szíves, küldjön nekem egy e-mailt, vagy valami egy kommentbe írja le a nevét, MSN címén, vagy valami, vagy telefonszámát szeretnék vele beszélni. Itt láthatjátok a szar grafikát, tele van buggal. Itt láthatjátok, hogy az épületben simán bemegy a propeller, vagy mit tudom én, mi annak a neve ott felül. Hát igen, akkor jöjjön az értékelés. A hang és zene az 61%, mert szerintem igen jóra sikerült a motornak a hangja, az engem meggyőzött, de a grafika az 58%. Hát azzal kisebb-nagyobb problémák vannak ugye a bugok tengere, amit már említettem, de a játékélmény az 24%, az hát szinte itt is nulla, a játékélmény nem létezik. De jó, azért valamennyire, igen, a szavatosság itt már jobb valamivel, hát itt már 11,%-ot kapott tőlem, mert azért, ha hát ezzel úgy feszültséglevezetésképp esetleg lehet játszani, hogy ott elkezdesz repkedni jobbra-balra, de mondjuk azért annyira nem valami egetrengető nagy játék ez, úgyhogy ez a szavatosság, ez megint nullánál van valahol, de végítélet az 3,8 pont, a 10-es, ismétlem 10-es skálám. De akkor ennyi lettem volna, 10-es, ha, ugye nézzétek meg a blogomat, a 10-es, ha kritika.blog.hu-t. Hello!